Üdvözöllek! Mivel manapság eléggé olcsóvá váltak az SSD meghajtók, na persze nem filléres dologgá, de egyre olcsóbbá válnak, ezért úgy gondoltam, hogy megnéznénk, hogy mi az az SSD, illetve milyen előnyei vannak a hagyományos merevlemezekkel szemben. Nyilván ahhoz, hogy ezt meg tudjuk nézni, tudni kéne, hogy mi ez a merevlemez. A merevlemez a számítógépünkben vagy a laptopunkban található, és az adataink tárolására szolgál. A tartalma a számítógép kikapcsolása után sem veszik el. A merevlemezeken megtalálhatóak a különféle, például képeink, videóink, dokumentumaink, illetve tulajdonképpen maga az operációs rendszer, például a Windows is a merevlemezen található, meg minden olyan program, amit feltelepítünk, az szintén a merevlemezen található meg. Egyébként a merevlemezekről volt már szó, ezért nem is részletezném ennél jobban. Itt a videó tanfolyamon az ingyen videóképzés menüpontban van ez a Windows és számítógép alapismeretek. Hát tulajdonképpen ezt akár az elejétől is elkezdheted, de hogyha nem érdekel az egész, akkor erről lenne itt szó, mi van a számítógépben, és a még többet a merevlemezekről. Ezeket kellene megnézned, hogyha ez bővebben is érdekel. De a lényeg az, hogy a merevlemezen található mindenféle adat, mint ahogy mondtam, köztük képek, videók, dokumentumok, vagy bármilyen feltelepített program. A merevlemezről azt kell tudni mindenképpen, hogy ebben vannak mechanikai összetevők. Mint ahogy egyébként látszik ezen a két animált képen is. Tehát ebben van egy ilyen forgó lemez, meg egy ilyen olvasó fej, ami a lemezen, mint látható, ugrál ide-oda. Ebből következik, hogy az olyan tároló eszközök gyorsabbak a merevlemezeknél, amelyekben nincsen mozgó alkatrész. Hiszen ez lehet akármilyen gyors, olyan gyors sosem lesz, mint hogyha nem lenne benne mozgó alkatrész. Ilyen mozgó alkatrész nélküli adattárolásra alkalmas eszköz az SSD, ami a Solid State Drive, vagy Solid State Disk. A merevlemez meg egyébként a HDD, Hard Disk Drive. Az SSD-k tulajdonképpen ugyanarra célra szolgálnak, mint a merevlemezek, tehát gyakorlatilag egy-egyben merevlemezek helyett lehet őket használni, vagy hát éppen merevlemezek mellett. A különbség annyi, mint ahogy itt a képen is látszik, ebben abszolút nincsen semmiféle mozgó alkatrész. Az SSD-k tulajdonképpen leginkább a pendrive-okra hasonlítanak, azokban sincsen mozgó alkatrész, és a tartalmuk, hát nem lehet azt mondani, hogy kikapcsolás után, mert ugye a pendrive-okat klasszikus értelemben nem kapcsoljuk be, mint mondjuk egy számítógépet, és nem is kapcsoljuk ki, de a pendrive-ok a számítógépről történő leválasztás után is megőrzik a tartalmukat. Tehát nem csak addig, míg áram alatt vannak. Tulajdonképpen az SSD-k szintén ilyen elven működnek. Tulajdonképpen ez egy memória, ami megőrzi a tartalmát a számítógép kikapcsolása után. Viszont mozgó alkatrészektől mentes, így sokkal gyorsabbak, mint a merevlemezek. Itt van egy ilyen összehasonlítás, itt bal oldalon látható a HDD, vagyis a merevlemez, itt pedig az SSD. Na most annyit azért előre tudni kell, hogy az SSD esetén a jelenleg elérhető, egy árösszehasonlító oldalon jelenleg elérhető legolcsóbb SSD meghajtót vettem alapul. Nyilván ettől vannak eltérő értékek, ugyanakkor nagyságrendi különbség az minden esetben megvan tetszőleges merevlemez és tetszőleges SSD között. Ami viszont rögtön látható, az az, hogy a HDD-k, a merevlemezek, azok tipikusan ilyen 50-200 MB körüli sebességre képesek olvasás, illetve írásművelet esetén. Ugye az olvasás alatt azt értjük, amikor például szeretnénk megnyitni a merevlemezünkről egy videót, vagy például egy képet. Ilyenkor olvasásművelet történik, nem helyezünk el a merevlemezen új adatot, és nem is módosítunk, hanem csak szimplán a meglévő adatot beolvassuk. Ilyenkor a sebesség 50-től 200 MB-ig terjedhet másodpercenként. Tipikusan olyan 100 MB körül szokott ez lenni egy átlagos sebességű merevlemeznél. Ugye a merevlemezek azok többféle méretben kaphatók. Ez az asztali számítógépekben elterjedten használatos, ez a nagyobb méretű. Ez jellemzően gyorsabb is szokott lenni, mint a kisebb például a laptopokban használatos merevlemezek. Tehát ennél érvényes leginkább a 100-150 MB sebesség olvasás esetén másodpercenként. Az írás az tulajdonképpen nagyon hasonló értéket mutat. Ezzel ellentétben az SSD esetén
Ezek eléggé változó értékek, de ahogy mondtam, én egy 240 gigabájtos, jelenleg legolcsóbb SSD-t vettem itt alapul, amelynél 550 megabájt per másodperc az olvasási sebesség, míg 490 megabájt az írási sebesség. Tehát látható, hogy igazából, hogyha ezzel a nagyobb méretű merevlemezzel hasonlítjuk össze, akkor ez a sebesség nem is olyan nagyon rossz a merevlemezek esetén, ez a 150 vagy inkább 100 megabyte. Jó, hát persze az SSD esetén ez még így is ötszörös sebesség, ami azért jelentős, de talán nem annyira nagyon durva a különbség. Aztán van itt én, hogy 75 és 300 művelet per másodperc, míg az SSD-nél 90 000 meg 25 000 szerepel. Mint mondtam, ezek az értékek az SSD esetén eléggé változóak, de a nagyságrendbeli különbség az eléggé érzékelhető. Ez a művelet, ez valamilyen írási vagy olvasási műveletet jelent. És hát úgy gondolom, hogy a különbség az eléggé látszik. De mit jelent ez a különbség a gyakorlatban? Azt jelenti, hogy biztos te is találkoztál már olyannal, amikor át akartál például másolni valahova rengeteg fájlt, amiknek az összmérete lehet, hogy nem is volt túlságosan nagy, lehet, hogy csak ilyen 5-10 GB volt, ám ennek ellenére rendkívül sokáig tartott a másolás. Ez a merevlemez működéséből fakad. Ugyanis ha visszamegyünk ide az animált képre, akkor itt látható, hogy a merevlemezben ez az olvasó rész, ez tulajdonképpen össze-vissza ugrál a lemezen. Vagyis mi történik abban az esetben, hogyha a merevlemez ezen a részén van egy fájl, aztán itt kijebb, aztán megint bejebb, aztán megint kijebb, és így tovább. Tehát gyakorlatilag össze-vissza találhatóak ezen a lemezen azok a fájlok, amiket mi szeretnénk másolni. Hát ilyenkor az van, hogy ez az olvasó, ez össze-vissza kell, hogy ugráljon, mint ahogy egyébként látszik a képen is. És nyilván ez az össze-vissza ugrálás, ez időbe telik. Míg az SSD esetén nincs erről szó, hát hiszen nincs benne mozgó alkatrész. És értelemszerűen, hogyha rengeteg fájlról van szó, tehát ilyen több ezeres nagyságrendben, vagy akár több tízezeres nagyságrendben, akkor ez a rengeteg ide-oda mozgás, ez nagyon le tudja lassítani például egy másolásnak a műveletét. Tehát összegezve arról lenne itt szó, hogyha mi nagyon sok kisméretű fájllal szeretnénk valamilyen műveletet elvégezni, akkor az jóval több időbe fog telni, mint hogyha ugyanabban a méretben lenne egy vagy csak egy néhány darab fájl. Tehát nem mindegy az, hogy például van nekünk 10 gigabájtnyi átmásolandó valamink, és az áll mondjuk 10-20 ezer fájlból, vagy akár többből, vagy ugyanez a 10 gigabájt áll mondjuk 2 vagy 3 darab fájlból, vagy akár egyből. Hiszen ebben az esetben ez az olvasó fej gyakorlatilag nem kell, hogy ilyen ide-oda ugrálást elvégezzen, hanem szépen, ahogy sorban következnek az egyes fájt alkotó darabkák, azokat tudja olvasni, anélkül, hogy ide-oda kelljen ugrálnia, tehát gyakorlatilag egy helyben állva a sorban következő fájt darabkákat be tudja olvasni, ami kategóriákkal gyorsabb működést eredményez, mint hogyha sok kis apró fájnál ide-oda kéne ugrálnia. És tulajdonképpen ez a szám erre vonatkozik, hogy hány ilyen műveletet tud elvégezni másodpercenként, írási vagy olvasási műveletet. Nyilván ez minél magasabb, annál gyorsabb lesz a merevlemez működése a kisméretű fájlok esetén. Mivel az SSD-ben nincsen mozgó alkatrész, ezért a másodpercenként elvégezhető műveletek száma drasztikusan több lesz. Tehát sokkal-sokkal nagyságrendekkel több műveletet tud elvégezni másodpercenként. Emiatt a működése rendkívül felgyorsul, főleg ebben az esetben, amikor kisméretű fájlokkal kell dolgoznia. Ebből az következik, hogy az SSD előnye abban az esetben jön elő, amikor a merevlemezzel kell sok műveletet elvégezni. Ilyen sok művelet elvégzése lehet például a Windows betöltése, SSD-vel a Windows betöltése kategóriákkal gyorsabban megtörténik. Bár az én véleményem az, hogy nem ez az elsődleges előnye, hiszen a számítógépünket nem kapcsolgatjuk be általában naponta többször, vagy legalábbis nem olyan sokszor, hogy olyan sokat számítson az, hogy most mondjuk 10 másodperc alatt tölt be, vagy éppen 1 vagy 2 perc alatt. Úgy gondolom, ezt azért mindenki meg tudja várni. Viszont van rengeteg olyan művelet, amit a számítógépünkkel végzünk, amelyeknél a merevlemezt intenzíven használjuk, vagy hát éppen az SSD-t, hogyha az van, és ilyenkor az SSD-k előnye az nagyon elő tud jönni. Tehát például esetemben rengeteg e-mail van a különféle e-mail fiókomban. Én ugye használok egy levelező klienst, Thunderbird-öt,
és régebben, míg merevlemez volt a gépemben, addig sokkal lassabb volt egy keresés a több tízezernyi e-mailben, mint jelenleg SSD-vel. De mondom, akármilyen, bármilyen más olyan művelet, ami merevlemez igényes, az SSD-vel kategóriákkal gyorsabb lesz. Egyébként a kisméretű fájloknál a merevlemezek sebessége az meg sem közelíti ezt az 50-200 megabájtot. Minél több fájlról van szó, annál lassabb lesz. Ez lecsökkent akár néhány megabájtra másodpercenként. És ebből is látszik az, hogy a merevlemezt igénybe vevő műveletek esetén valóban rendkívül lassú a merevlemez. Igazából jelenleg az SSD-knek egyetlen nagy hátránya van, az pedig az ár. Mint mondtam, én egy 240 GB-os SSD meghajtót vettem alapul, ahol az 1 GB-ra levetített ár 72 forint, ez az ár, ez pedig egy 500 GB-os merevlemez, 22 forint. Nyilván lehet mindkét esetben drágább is, meg talán olcsóbb is. Főleg az SSD-k esetében van ennél jóval drágább is, de már ebből is látszik, hogy tulajdonképpen több mint háromszoros az ára ennek az olcsó SSD-nek is, és mondom, hogy ennél vannak jóval drágábbak is, tehát a különbség akár lehet ötszörös is árban. Éppen ezért manapság az SSD-ket nem szokás adattárolásra alkalmazni, hanem tipikusan a Windows-t szokás telepíteni rá, illetve a különféle programokat, amitől a számítógép működése drasztikusan gyorsabb lesz, mint a merevlemezek esetében. Nyilván annak nincs semmiféle akadálya, hogy alkalmazzunk még egy merevlemezt is az adataink tárolására. Erre jelenleg még nem annyira nagyon megfelelő az SSD. Nyilván idővel majd egyre olcsóbbak lesznek az SSD-k is, de mint mondtam, jelenleg már nem annyira megfizethetetlen, úgy gondolom. Hát ez olyan 17 000 forint körül van ez a 240 GB-os, jelenleg ez a legolcsóbb 240 GB-os. Persze hát lehet, hogy van olcsóbb is, most én nem indítottam olyan nagy kutatást ennek érdekében, hanem az árukereső.hu-n megkerestem a legolcsóbb 240 GB-os SSD-t. De tulajdonképpen úgy gondolom, a többségnek a 120 GB-os is elég tud lenni, ami nyilván azért olcsóbb. Viszont a 240-es az meg tényleg mindenkinek biztosan elég. Tehát aki megteheti, én úgy gondolom jobban jár egy 240 GB-ossal. Hát akkor ennyit szerettem volna ebben a videóban elmondani, viszont még szánok ennek a témának még egy videót, mert még van néhány dolog, amit meg kéne nézni az SSD-kkel kapcsolatban.